Halló, ne csörögjél már bele, hát viaszem videóra. Nem egy jó. De aztán adtál? Hoztam. Hagyjál már még. Csak ne várjak meg órát, ezt mondtam. Hát geci. De fáról? A fár. Hát nem a fázás, hát egy ilyen szart hoztál, ilyen női geci? Hideg? Hideg van? Hallott, Tibor, nagy kablámon mondják, hogy az volt. Krisz, mondj valamit az utókornak. Milyen hideget érzel most? Fogd meg, majd add már oda. Na, veszed, mert még megyek. Na, veszed? Nem megyek. De nem a fáról volt szó. Veszed? Veszel, mehet. Kiszopja a jacket a faszomat. Nem olyan mély, nehogy eltörjön a lábad. Milyen mély? Milyen mély? Hát mi ástuk. Mehet! Mehet. A jacket, tudod hol van a bulámba? Jó, de kemény. Ez is nem! De nem gyenge a bukél. Jó. Tessék tesó! Tessék a jól megérdemelt! 20 rugó. Nem veszem fel. Kapja a gecit a jacket. Várjál csak a kádon. Na, hát egy igazi, hát figyeljetek el. Hát várj, akkor már lefűzök. Nincs meg. A lóítatóba. Hozzatok le neki tűrű között, a Zsuzsikátok kérjetek tűrű között, megfázzon. Bedugtad a dugót? Nem. Hát nem akarok benne ülni. A hasadon van még ilyen szardarab. Fúj, de hideg lehet, geci. Azért. Saros! Barack mag itt van itt. A répát, Nem hideg a répának? Jó. Jó! Jó, már tiszta, jó! Na most van. Fönt van egy ilyen poklóc a motorgarázsba. De én lehet, hogy nem vettem. Nem baj, hát ott megvan, nem? Kellemes, nem? Jó volt. Tessék? Milyen volt? Jó. Jó, ennyi. Csak hallod? Beleugrottam, kicsúszott a lábam és picsára ültem a víz alatt.